Tisztelt hallgatóság! A TÁMOP Mini Mindentudás Egyetemének mai előadása a világegyetem felméréséről szól. Előadom dr. Pál András, a Tudományos Akadémia Csillagászat és Földtudományi Kutatóintézetének munkatársa, aki egy lendületprojekt vezetőjeként azt hiszem igen érdekes módon és talán egyedülálló módon közelíti meg ezt a kérdést. Tehát, hogy hogyan készítsünk olyan méréseket, hogyan végezzünk olyan méréseket, amelyek során szinte a teljes égboltot tudjuk egy lépésben lefényképezni, és ezeket a méréseket folyamatosan tudjuk végezni. András a csoportjával egy műszert épít, aminek az elnevezése igen beszédes lesz, úgy fogják hívni, vagy úgy hívják már, hogy létszem, és ez a kamerarendszer, ez tényleg azt mondhatjuk, hogy világviszonylatban is egyedülálló mozgató rendszerrel dolgozik, és erről is fogunk András előadásában a mai alkalommal hallani, és azt hiszem az égbolt felmérésekről is úgy általában. Át is adnám akkor a szót az előadónak. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Tehát ugye minden disziplinát, hogyha fel szoktak vezetni, akkor általában úgy szoktak kezdeni, már az ókori görögök is. Hát akkor most én is így kezdeném, hogy már az ókori görögök is ugye élen jártak a csillagászat első lépéseinek ugye megtételében. Ugye gondoljunk csak arra, hogy a 7 planétát ugye ismerik, és ugye ennek a mozgásoknak a szabályszerűségeit már követték, és hát ennek ugye a mai napig megtalálható ugye kvázi a kultúrtörténeti hagyatéka, hogy ugye egy hétben 7 nap van. Meg persze a mozgásoknak a szabályszerűségeit mindenféle leírással próbálták közelíteni, és ez igen jól is sikeredett nekik, tehát fogyatkozásokat, fedéseket előre tudtak jelezni, ami ugye abban az időben, amikor azt hitték, hogy a napfogyatkozás azért van, mert egy napot megeszi egy sárkány, az tulajdonképpen igencsak nagy szó volt, hogy ezt nem, hogy tudtak rá racionális magyarázatot, tudtak rá racionális magyarázatot mondani, de még ki is számították, hogy mikor lesz legközelebb ilyen jelenség. És hát ugye mai napig is tudjuk, hogy hát vannak problémák azzal, hogyha valaki valamiben hisz, és azt propagálja jobban a kelleténél. Ugye a csillagok számbavitelét már ők is elkezdték, tehát csillagkatalógusokat szedtek össze, melyben ugye a csillagok fényességét úgy osztályozták, hogy vannak első osztályú, másodosztályú, stb. Egészen hatodosztályú csillagok, addig sorolták be őket, és hát ez is átvette a mai napig ugye a csillagászati hagyományt, hogy a magnitúdó skálát, amit használunk ugye asztrofizikában, azt teljes mértékben követte ezt a rendszert. Tudták, hogy nagyjából a Földnek mekkora méretei vannak, hogy a gömb mint alakzatnak a fontosságát már ugye fölismerték. Persze az egész csillagászat történetről lehetne több éves előadássorozatokat tartani, tehát nem is cél az, csak egy kicsit így kontextusba helyezzük a mi témánkat. Itt kiragadom a középkori alapcsillagászatnak egy momentumát, tehát itt kettőt írtam föl, az egyik ugye a görögök megfigyelésének átvétele, de a másik fontosabb az, hogy a Föld tengelydőlésének a megváltozását már valamilyen módon bizonyítani tudták. Ugye azt lehet tudni, hogy az évszakok változása is azért következik be, mert a Föld tengelye az ugye kicsit meg van döntve, ugye a keringési síkhoz képest, és így nyáron ugye a mi féltekénk jobban odafordul a naphoz, télen meg kevésbé, és ugye ez ugye hatással van ugye a besugárzásra is. Viszont, hogy ez a tengelydőlés ez nem állandó, ezt már ugye a középkori arab csillagászatban is találhatók feljegyzések, amik ugye erre utalnak, és egy fontos momentuma a dolognak, hogy erre nem úgy jöttek rá, hogy megnézték az egyik csillagot, és hogy hát ahhoz képest úgy néz ki, mint vagy megnézték volna a másik csillagot, hanem csillagokat ugye számba vettek korábban is, akkor is, és ezeket a katalógusokat hasonlították össze. És hát ugye azt tudjuk, hogy ez a tengelydőlésnek a hatása, mondjuk például az évszakokra, az ilyen viszonylag szintén divatos témákban, mint klímaváltozás, ugye elsődlegesen is megjelenik, tehát tényleg kicsit úgy is hát mondani, jóval megelőzték a korukat. Ugye európai megfigyelések közül most a távcsövek nélküli megfigyeléseketből ragadtam ki szintén párat. Ugye szintén ahogy a teljesség ereje nélkül, ugye a Kopernikusznak a heliocentrikus világképét ugye mindannyian ismerjük, illetve hát a bolygómozgások törvényszerűségeit is pusztán tényleg szabadszemes megfigyelésekkel, de már ugye a
az újkornak az elején ugye akkor írták le. Távcsöves megfigyeléseket is végeztek, ugye ezekkel a korokkal párhuzamosan, ugye itt Galilei, Newton, Huygens munkásságát lehet ugye megemlíteni. Hát ugye a távcsöves megfigyelésekből levont következmények, azok ugye akkortájt némiképp néha még károsak is voltak az egészségre, tehát azért erre figyelni kellett, hogy hát nem úgy mennek néha a dolgok, legalábbis nekik. Amikor megfigyelünk valamit, bocsánat, átteszem ide, és akkor itt nem kell ugrálnom annyit, akkor ugye általában arról van szó, és mit csinálunk, mint egy közönséges fényképezőgéppel úgymond, hogy van valami égterület, van valami célpont, amit szeretnénk megörökíteni, szeretnénk lefotózni egyszer, kétszer, többször, és hát az, hogy ezt a fotózást, ezt hogy ejtjük meg, annak milyen optikai rendszert állítunk össze, ugyanak van sok paramétere. Ezeket nagyjából megpróbáltam felsorolni, ugye például ilyen ugye belépő nyílás, látómező mérete, tehát ezek ugye azok a paraméterek, amiket mindenki ismer a klasszikus fotográfiából, ugye elővesz a fényképezőgépet, látja az elején van egy lencse, jaj de jó, belenézünk, akkor látunk valamikor képet, amiket meg tudunk örökíteni. Mindenki manapság ugye a megapixelek bűvöletében él, tehát hogy a detektornak a felbontása is egy adott szempont, ugye a kép felbontása is, hogy milyen pici részleteket tudunk megkülönböztetni, mert hát ugye lehet az, hogy csak egy kis területre fókuszálunk rá, és akkor azon belül nagyon finom részleteket meg tudunk figyelni, de lehet, hogy maga a látómező nem olyan nagy. Ugye a detektor fizikai mérete, fényerő, fényhasznosítás, illetve az, hogy milyen gyakran fotózunk, ugye ez is egy szempont. Lehet, hogy valamit csak, mit tudom én, évente egyszer, hogyha csak évente egyszer csinálnánk egy fényképezőképet a Földről, akkor azt hihetné egy UFO, hogy mindig tél van. Mert nyilván nem igaz. Tehát az is fontos egy megörökítés, hogy ezt milyen gyakran, milyen ütemezéssel csináljuk. Vagy hogyha mindig csak este fotóznánk, akkor azt hinné valaki, itt mindig sötét van. És hát az is biztos, hogy ezek nem független mennyiségek, és akkor az, hogy mi szeretnénk használni az adott rendszerünket, az azt mondja meg, hogy ezeket hogyan kombináljuk össze, illetve hogyan kombinálhatjuk össze, és hát végül is egy ilyen rendszernek lehet tekinteni egy kamerával felszerelt távcsövet is, mint egy nagy fényképezőgép. Ugye megint, hogyha csak úgy ránézünk az égre, akkor egy nagy látószögű optikával ugye faltól falig, vagy padlótól padlóig ér a tejút. Tehát ugye ennek a képnek például úgy nagyságrendileg akkora látómezője, mint az ember így állva így nagyjából úgy belát. Kicsit forgatni kell a fejet, de nem olyan nagyon. Hogyha ebbe bele nagyítunk, mondjuk egy kis binokulárral, kis fényképezőgéppel készítünk egy fotót, akkor lehet már látni mindenféle érdekes struktúrákat. Ugye a tejútnak a csillagai például fölbomlanak, tehát nem csak egy ilyen homogén masszaként látjuk, hanem egyedi csillagokat, és néha azon belül vannak mindenféle érdekes struktúrák, és hogyha az egész optikai rendszerünket fölküldjük az űrbe, akkor meg hát nagyon szép képeket lehet csinálni. Ugye itt a képek skálája az ott nagyjából látható, hogy itt ennek a képnek a közepén ezek a kis sötét kis oszlopocskák, azok jelennek meg itt nagyban. Tehát nyilván ez megint azt mutatja, hogy milyen eszközünk van, az megmondja azt, hogy mit tudunk csinálni. Ugye mindegyik képnek megvan maga szépsége, és ha tudományosan nézzük, akkor mindegyiknek megvan maga felhasználási területe is. Hogyan is álltak neki az emberek az elmúlt évszázadokban ugye annak, hogy ténylegesen le is írják, hogy mi is van az égen. Ugye kezdetben voltak ugye tisztán szabadszemes megfigyelések, később ugye távcsöves plusz szabadszemes megfigyelések. Ez azt jelenti, hogy távcsövet használtak, de mégiscsak az emberi szem volt az elsődleges detektor, úgymond, tehát belenéztek egy távcsőbe, ugye ezzel el lehet érni nagyobb nagyítást, nagyobb felbontást, illetve az, hogy halványabb dolgokat is meg tudtunk figyelni. Ugye a klasszikus vegyi eljárású fotografikus megfigyelések ugye az 1900-as évek végéig tartottak, és hát nagyjából ugye az 1800-as évek végétől, tehát egy 100 éves periódust ölel. Meg kell említeni, hogy a fotoelektromos fényességmérésnek a létjogosultságát, vagy hát ugye mint egy nagyon fontos állomás. Ez azt jelenti, hogy a mai pontosságot is elérő precizitással lehetett mérni, de nem egy komplett képet kapunk, több megapixel felbontással, ugye, hogy manapság már azt mindenki tudja, hanem csak egyetlen egy pontot. Tehát gyakorlatilag egy pixeles kamerának felelhet meg.
Viszont ezzel az egy pixelre, hogyha éppen egy olyan csillag esik rá, ami minket érdekel, azzal nagyon pontosan ugyanúgy meg tudjuk mérni a fényességét, és ezt már ugye az 1900-as évek közepétől használták, és hát ennek is ugye a elektronikus képrögzítés vetett véget, és hát azt is érdekes itt megemlíteni, hogy a mai napon ugye minden zsebben három telefon, de azon meg 8 kamera lapul, tehát hogy a fényképezőgépek ennyire elterjedtek, a digitális képrögzítés annak is az egyik előfutára volt, már az 1980-as évektől kezdve ugye a csillagászati képrögzítés, és az egyik fő motivációja adta az, hogy végül is ugye a hétköznapi életben ennyire commerce-szé vált ez a dolog. Ugye az égbolt felméréseknek mi lehet a célja? Ugye az égbolt felmérés egy kicsit különbözik attól, mint azt mondom, hogy hát ott a Jupiter milyen szép, és akkor engem mindentől kezdve csak a Jupiter érdekel. És akkor egy egész életet rászentelünk arra, hogy megismerjük a Jupitert. Ugye az égbolt felmérés az ilyen szempontból egy kicsit tágabb képet próbál adni, viszont az egyedi objektumokkal nem foglalkozik annyira részletesen. Tehát, hogy mi lehet a motivációja? Ugye egyik az, hogy újfajta eddig nem ismert jelenségeket keressünk, változásokat, vagy újabb égitesteket. Például jó példa az, hogy a Föld közelében elhaladó kis bolygókat kicsit úgy számba vegyük, az is a tipikus égbolt felmérő program, mert amiről tudjuk, hogy létezik, arról ki tudjuk számítani, hogy becsapódik a Földbe, és akkor kihal-e az élővilág, vagy nem. Viszont, és tudjuk, hogy most manapság éppen nincs ilyen, ami ennyire potenciálisan veszélyeztetné a Földet, viszont ahhoz, hogy tényleg egyértelműen ki tudjuk zárni, az mindenhol nagyon alaposan körül kell nézni, úgymond. És hát nyilván nem tudjuk, hogy hova kell nézni, mert nem ismerjük azt, ami esetleg potenciálisan veszélyes. Kicsit lehet fokozni azt, hogy amiből néhányat ismerünk, azokból megismerjük az összeset, vagy legalábbis minél többet. Ugye például fiatal vagy felrobbanó csillagok, naprendszeren kívüli bolygók ugye egyik aktuális témája ennek. Az, hogy ismerünk jó néhányat már, de mindig egyre többet és többet szeretnénk, mert hát mégiscsak ezek a kérdések, például a naprendszerünk kívüli bolygók is olyan témák, olyan irányba visznek el, ami már ugye kicsit filozófikus, ugye van élet a Földön kívül, meg ilyesmi. Meg hát természetesen, hogyha valaki ilyenekre kíváncsi, hogy a világegyetemnek mik a nagy kérdései, tehát mekkora, mióta létezik és mi lesz a sorsa, az sem úgy fog választ kapni, hogy megnéz egy adott pontot az égen 100 éven keresztül, hanem az, hogy tényleg szisztematikusan számba kell venni a galaxisokat, a galaxisokban lejátszódó folyamatokat, és ezekből a sok információból össze lehet dolgozni azt, hogy most például a világegyetem az egész konkrétan 13,7 milliárd éves. Mik voltak ezeknek az égbolt felméréseknek, ugye ezeknek a érdekesebb mérföldköve, ugye megint ugye a teljesség igénye nélkül, azt azért tegyük hozzá. Ugye a Hipparchosznak volt az első szinte istentelennek nyilvánított kísérlete, ugye mint egy darab tipikus ókori görög, hogy az összes állócsillagot jegyzékbe veszi. Hát ugye az ő tiszteletére nevezték el ugye a Hipparchosz műholdat is, kvázi. Még az 1990-es évek elején. Itt hirtelen ugrunk egy nagyot, ugye William Herschel volt az, aki csillagszámlálási módszerekkel bizonyította, hogy a csillagok azok egy lapos korong alakú galaxisban rendeződnek, tehát ugye már kellett egy kis az emberiségnek is sok, hogy fölfogja, hogy hát nem a Föld van a világ mindenség közepén, hanem legalábbis így a szűkebb környezetünkben nézve a nap a domináns, tehát a nap körül keringenek a bolygók, de hát biztos az összes csillagok között azért annak ellenére is a nap van a középpontban, és hát azért ezek a csillagszámlálásos statisztikai módszerek, mint egy klasszikus például az égbolt felmérésnek, abban kiderült, hogy hát a csillagok nem csak úgy homogén masszaszerű módon vannak elöntve, hanem egy lapos korongba rendeződnek, és ennek ráadásul mi nem is vagyunk a közepén. Hát Istenem, van ez így. Akkor szintén egy nagyot ugrunk, és az 1950-es évek elejéből származik az a teljes égbolt atlasz, fotografikus égbolt atlasz, ami ugyan még ugye a klasszikus vegyi előhívású fotográfiával készült, viszont a mai napig referenciaként szolgál, és jó ideje már digitális formában el is érhető, tehát magyarul interneten az ember kattint 3-at, és akkor letöltheti a megfelelő képet, és nem kell bemenni az archívumokba, és ilyen fotolemezeken nagyítóval keresgélni, ami minket érdekel. Tehát az, hogy digitálisan is elérhető, de maga a katalógus az fotografikus, és ez ha jól tudom, az egyetlen teljes optikai tartományban vett
égboltra kiterjedő katalógus. Ugye mondják azt, hogy például a Sloan Digital Sky Survey az ugye hát az például 2000-es évek elejéből az már tényleg egy teljes égbolt felmérés, de hát azért az égnek még kevesebb, mint a felét mérték le ott is, tehát ilyen értelemben tényleg egy 1950-es évekből származó fotografikus katalógus még mindig a mai napig a teljes látható katalógusban az a kvázi napra készebb. Illetve az első tényleg teljes égboltot fölölelő digitális, tehát már digitális technikával rögzített égbolt felmérés, ez a 2 Micron All Sky Survey, viszont ez nem látható tartományban, hanem a nagyon közeli infravörösben dolgozott. És hát fontos megemlíteni, hogy a jövőbeli nagy költségvetési projekteket, ebből ugye 2 emelnék ki, ugye a Pan-STARRS, illetve az LSST, a Large Synoptic Survey Telescope projektjét. Ugye a Pan-STARRS az már részlegesen működik, tehát ott 4 távcsővel terveznek egyidejű megfigyelést, ebből, hogyha minden igaz, egy már teljesen jól működik. Az LSST az pedig szintén még ambiciózusabb vállalkozás, ez pedig az 2020-as évek legelejétől fog teljes égbolt felmérést vinni, már amennyire csak a déli égboltot teljesnek mondjuk, annyira ez teljes, tehát hogy az égboltnak az is nagyjából az 55%-át fogja fölmérni. Ugye az LSST-ről kell tudni, hogy annak a költségvetése az $1 milliárd körül van, vagyis hogy lesz, kérdés, hogy addigra mennyire fog ez módosulni, és hát ezeknek a projekteknek is az a célja, hogy tulajdonképpen, amit itt az előzőben felsoroltunk, hogy ezekre a kérdésekre választ adjanak, tehát az innen lehet látni, hogy mekkora pénzt áldoznak rá, innen lehet látni, hogy ezek a kérdések azok valamilyen értelemben fontosak, és tényleg izgatja az embereket, az emberiséget, úgymond. Itt látható egy kép erről a LSST vagy LSST távcsövéről, hát 2020-as éveknek a legelejétől fog üzemelni, ez még csak egy számítógéppel készült látványterv, viszont az emberek méretét ott lent, meg ott az emelvényen ottan lehet látni, tehát ez egy nagy távcső. Nem lesz a világ legnagyobb távcsöve, tehát ez most a tükörátmérő az 8,5 méter körüli, tehát nem a világ legnagyobb távcső címére pályázik, viszont a legnagyobb úgynevezett fényhasznosítással rendelkező távcső, ez azt jelenti, hogy nem csak az számít, hogy mi mekkora területen gyűjtjük be a fényt, tehát magyarul mekkora a tükrünk átmérője vagy felülete, hanem az is, hogy azzal egyszerre mekkora égterületet tudunk megfigyelni. És ebben a mennyiségben, ebben a fényhasznosításban ez az eszköz, ez lesz a világ legnagyobb távcsöve. Hogy a hazai viszonylatokhoz is lassan kezdjünk közeledni. Itt egy magyarországi távcsőnek a képe látható, ez a Schmidt távcső. Nem ez Magyarország legnagyobb távcsöve, viszont ennek a legnagyobb a fényhasznosítása. Tehát a tükörátmérőjéhez képest ennek a legnagyobb az a hasznos terület, amit az égbolton egyszerre meg tud figyelni. Hát ugye összehasonlítsuk mondjuk a 2 távcsövet, azt lehet mondani, hogy ennek, tehát a magyarországi Schmidt távcső, az durván egy egyszerre 1 fokos területet tud jelenleg megfigyelni. Ugye azt tudjuk, hogy a teli holdnak az átmérő az fél fok, tehát a hold korongot így 4-szer szépen bele tudjuk pakolni. Ennek a távcsőnek a látómezejébe, tehát az LSST-be a holdnak a képét, azt nagyságrendileg 40-szer tudjuk belepakolni, tehát jóval nagyobb területet lát, meg hát ugye a tükörátmérője is nagyobb. És hát pont azért, mert ennek a távcsőnek a legnagyobb a fényhasznosítása, a magyarországi kutatásokban ezt a távcsövet használják általánosan új jelenségek, tehát szintén ilyen égbolt felmérő jellegű programmal, ugye tradicionálisan az elmúlt évtizedekben, ugye a fotografikus korszakban még szupernova, illetve üstökös keresésre használták, illetve csillagoknak a színképosztályozását végezték vele, manapság ugye a digitális képrögzítés korszakában szintén ugye a kisbolygókereséstől kezdve más felmérő jellegű programokon át, fiatal csillagok változékonyságára, kialakulására keresik vele a választ. És akkor hogyan lehet ezt ugye nagyjából úgy rendszerbe tenni, tehát ugye, hogyha ábrázoljuk egy rendszernek a fényhasznosítását és a felbontását, tehát hogy tényleg mekkora az a égen látható 2 pont, amit ugye föl tud bontani, akkor nagyjából egy ilyesmi ábrát kapunk. Ugye a vízszintes tengelyen látható a fényhasznosítás, minél jobbra van valami, annál nagyobb, illetve a felbontása, az meg a függőleges tengelyen látható. Hát a bal alsó sarokban ottan árválkodik ugye az emberi szem, mint az is egy
gyakorlatilag úgy működik ilyen értelmű, mint egy fényképezőgép, van egy lencse benne, ugye a szemlencse, meg van egy detektor, a retina. Tehát erre is ugyanúgy ki tudjuk számolni ezeket a mennyiséget, és azt mondjuk, hát az emberi szem az nem olyan jó fényhasznosítású, mert ugye nagy területet lát, de hát viszonylag kicsi ugye a pupillánk, ugye a távcsőtükrökhöz képest, és hát a felbontása is viszonylag kicsi, mert az ember már egy kis binokulárral is azért jóval több mindent lát. És akkor látható, hogy például a űrtávcsőnek, a Hubble űrtávcsőnek, amit az ábrán a bal felső sarokba helyezkedik el, nagyon-nagyon jó felbontása van, ugye kint van az űrben, tűéles képeket csinál, viszont a fényhasznosítás az relatíve kicsi, sőt, hát az egyik legkisebb az ilyen nagy műszerek közül, vagy nagy és ismert műszerek közül, és ahogy megyünk egyre jobbra ezen az ábrán, úgy láthatunk, hogy olyan távcsőek is vannak, aminek nagy a fényhasznosítása. Ugye a mátrai, a magyarországi Schmidt távcsőz való ott az ábra közepén helyezkedik el, az LSST meg értelemszerűen a jobb felső sarokban, mint ugyan még nem létező eszköz, de terve van véve, és hát azért ilyen ambiciózus, mert ezeken a diagramokon minél inkább a jobb felső sarokban van valami, annál jobb. Azt ugye lehet tudni függetlenül attól, hogy az ember közgazdaságról beszél, vagy miről, a jobb felső sarok az jó. Hogyan lehet összekötni egy picit azokat a dolgokat, amiket itten mondtunk? Ugye lehet azt csinálni, hogy egy adott műszer az jó felbontással lefotózza az egész eget, de viszonylag ritkán. Tehát mondjuk egy adott területet nem percenként néz rá, hanem mondjuk naponta, hetente, havonta. Lehet mondani azt, hogy egy adott távcső az jó felbontással, nagyon gyakran mintavételezve, de viszonylag kis égterületet lát. De gyakorlatilag az ember vesz egy távcsőt, vesz egy fényképezőgépet, lefotóz valamit, az tipikusan ebbe a kategóriába esik. És hát ugye a csillagászati műszerek azok jelen esetben ebbe a két kategóriába esnek, tehát vagy jó felbontással és jó lefedettséggel, de viszonylag ritkán mérnek, vagy jó felbontással és sűrűn, de viszonylag kis égterületet. Most a mi projektünknek az a célja, hogy ezt a harmadik sarkot becélozzuk, mert jelenleg olyan csillagászati műszer, ami dedikáltan arra jó, hogy nagy égterületet nagyon gyakran figyeljen meg, de kis felbontással ilyen jelenleg nincs. Ugye nyilván az lenne a legjobb, hogyha mindent lefotózna nagyon jó felbontással és nagyon sűrűn, csak ez olyan horribilis összegbe kerülne, hogy ez nyilván nem megfizethető. Tehát valamilyen módon, hogyha az embernek van egy adott költségvetése, van egy adott infrastruktúrája, akkor ezt valamilyen szinten ugye optimalizálni kell. Úgyhogy a mi ötletünk az, hogy ezt a hiányzó űrt úgymond betöltsük, és akkor itt jön képbe ez a 19 nagy látószögű kamerával, optikai szűrőkkel felfegyverzett légyszemkamera, ami egy képben le fogja fedni a féleget, hogy úgy mondjam. Ugye azért fél ég, mert ugye az egyik fele fönt van, a másik lent. Tehát ugye a Föld miatt, földgolyó miatt nem látjuk az égnek mindig azt a fejet, ami lent van. És hát, hogyha valaki nézett mondjuk csillagos eget, naplementét, bármit, azért lehet tudni, hogy ami már ott lent van, ott a horizont közelében, ott mindig egy kicsit az ég mindig párásabb, jobban kavarog, tehát nem nagyon éri meg pontos mérések miatt nagyon lemenni, ezért a fél égnek csak a felét nézzük meg, ugye az 1/4 az égnek, és az azt jelenti, hogy mindent, ami 30 fok felett van a horizont felett. Az optikája az normál fotóobjektívek, tehát fényképezésnél használt 85 mm-es lencsék lesznek, viszonylag nagy fényerővel. Ugye itt a határolás az pont ez, hogy ugye kicsi az rendszernek a felbontása, ugye mondjuk a gyűrtávcsőhöz képest. Tehát itt a határolás az lesz, hogy a közeli források szépen össze fognak olvadni. Vagy hát nem szépen, csúnyán fognak összeolvadni, és ez ugye megnehezíti a méréseket, vagy méréseknek a kiértékelését. Cserébe viszont mindent tudunk rögzíteni, és mindezt viszonylag gyorsan, tehát gyakorlatilag perces időskálán ismételve. Ugye a leghalványabb megfigyelhető csillagok ezzel, hogy szabad szemmel láthatóaknál mintegy 10 000-szer halványabb lesz. Ugye a felbontás az gyakorlatilag, ha a teljes rendszer kép az 1/3 gigapixel lesz, tehát hogy már ebbe a kategóriába esik, ugye sok
egyedi kamerának köszönhetően, és ennek is jó nagy fényhasznosítása lesz, tehát összemérhető például a Pan-STARRS már működő egységével, csak hát nyilván az nagy felbontással figyel meg kis területet, mi meg kis felbontással nagy területet, de nagyjából az információ, amit begyűlt az égről, az ugyanannyi. És akkor itt jön az, hogy hát ugye ez is már eleve egy olyan dolog, amit ugye eddig még mások nem csináltak ebbe a formában, hát akkor nosza rajta próbáljuk meg. És hát ahhoz, hogy hogyan tudjuk ezt az egészet kivitelezni, hát ugye nyilván itt egy olyan kamerarendszerre van szükség, ami, hogyha valahogy el tudjuk képzelni, azért az egy viszonylag nagy szerkezet, ami inkább fölfele néz, tehát ezt mozgatni úgy nem nagyon kell, viszont valamennyire mégis kell mozgatni, egyszerűen azért, mert a Föld forog, és akkor mivel a Földön vagyunk, ezért úgy látjuk, hogy az ég is mozog. Tehát a Föld az kifordul az állónak tekintett égbolt alatt, és hát még akkor is, hogyha viszonylag gyakran mintavételezünk, tehát perces időskálán, attól függetlenül is, vagy amellett is a kamerákat ugye mozgatni kell, követni kell a Föld forgását, mert a csillagok nem pontszerűek lesznek, amilyen csíkot húznak, amivel nem annyira szeretnénk, és erre szeretnénk alkalmazni egy olyan szerkezetet, ami hát a hexapod nevet viseli, aminek az alapgondolata az 1950-es évek közepéből származó gondolat, hogy tetszőleges eltolás, illetve forgatás megvalósítható 6 lábnak a hosszának a változtatásával. Ugye lehet azt tudni, hogy a eltolás, ugye valamit mozgathatunk föl-le irányba, előre-hátra, meg jobbra-balra, ugye ez 3 irány, meg forgatni is tudunk ezen 3 tengely körül, tehát összesen 6 fajta mozgás állapot, vagy helyzetállapot lehetséges, 6 számmal írhatjuk le valaminek a helyzetét, és ezt a 6 mozgatást, ezt 6 lábnak a hosszának a változtatásával éri a szerkezet. Itt hoztam egy kis modellt, amivel meg lehet tekinteni nagyjából, hogy néz ki, ezzel lehet játszani, ez működik. Az működik, nem azt kell érteni, hogy nem elektromos, hanem távirányítás, hanem kézzel lehet változtatni a lábak hosszát, és akkor lehet látni, hogy a felső rész az hogy mozdul le az alsó részhez képest. Ugye ennek az első alkalmazása egy ilyen gumiabroncs tesztelő szerkezet volt, amire 1954-ben kifejlesztették. Hát ugye nyilván itt is az a probléma merült föl, hogy egy gumiabroncsot az ember tesztelni akar, akkor azt nyilván kell így összenyomni, úgy összenyomni, így csavarni, úgy tekerni, tehát hogy nagyon különböző igénybevételeknek kell alávetni, hogy tényleg le tudjuk tesztelni, és hát erre építették eredetileg ezt a szerkezetet. És hát még vannak számos alkalmazása ennek, viszont azt például nagyméretű tárgyak precíz mozgatása, például műholdvevők, repülőszimulátorok, űrhajók és új űrállomások dokkolásánál is ilyen szerkezetet használnak. Ortopédiai műtéteknél az, hogy a csontokat egymáshoz jól beállítsák, vagy a csontok is egymáshoz forognak, elnyúlnak, ide-oda mozognak, ahhoz is felhasználnak ilyen eszközöket, illetve klasszikus gépészeti műhelymunkákhoz is használják. Ezek nem annyira hétköznapi dolgok, az kétségtelen, tehát hogy ezzel nem találkozik az ember minden nap, de a mi céljainknak is megfelel, mivel lehet használni, ugye, hát, hogy itt korábban is említettem, hogy például a műholdvevők mozgatása, tehát hogy precíz, nagyméretű tárgyak precíz mozgatása is lehet használni, és hát mivel minden mozgást le tud követni, ezért a Föld mozgását is le tudjuk követni, letesszük és követi a Föld mozgását, lényegében ennyi. És a mi szerkezetünk az első ilyen, ami Magyarországon épült, illetve az első ilyen szerkezet, ami csillagászati leképezést közvetlenül szolgál. Tehát ilyen értelemben próbálunk egy picit újat építeni, vagy új dolgokat csinálni. És akkor nézzünk még pár képet, azt, hogy mik voltak. Ez volt az első ominózus gumiabroncs vizsgáló kézi készülék, ez nagy volt. Ugye ott van a kép jobb színen egy ember. Tehát ez egy jó méteres, méretes darab. Ugye itt látod például egy repülőszimulátor, itt is ott van alatt az a 6 darab rúd, és akkor annak a hosszának a változtatásával mozgatják. Ugye bedöntik, gyorsítják, lassítják, és így szimulálják azokat a gyorsulásokat, ami ugye a repülés közben éri a gépet. Itt látható az a dokkolóegység, amit a NASA használ a nemzetközi űrállomáson. Ugyanez, csak itt a lábak azok majdnem viszintesen vannak, de ettől függetlenül a két részt az egymáshoz képest nagyon precízen tudja mozgatni. És gyakorlatilag bárhogy is áll a két űrhajó egymáshoz képest, ugye az űrben ugye a mozgás koordináció az viszonylag ugye nehézkes, viszont bárhogy is áll egymáshoz két űrhajó, ez a szerkezet így fölveszi azt az alakját, rácuppan és akkor kész. Tehát tökéletesen megoldja a problémát. Illetve itt van egy eszköz, amit ilyen gépészeti megmunkálásokra is használnak, csak ez ugye az eddigiekkel szemben nem áll, hanem így lóg, de lényegében ugyanaz.
És hát akkor a mi eszközünknek a koncepciós rajza az valami ilyen módon képzelhető el, hát egy kicsit ilyen egyszerűsített ábra, de hogy itt látható, hogy a 19 kamerát hogyan szeretnénk elhelyezni egymáshoz képest, és így szimbolikusan úgy berajzolva láthatóak ezek a lábak, aminek a hosszának a változtatásával nekünk jó lesz. Ugye, hogy hogyan fogja rá képezni az eget a kamerákra ez a szerkentyű, az is itt látható. Hát ugye, ha valaki egy kicsit figyel, akkor itt a kéz középen ott figyel a nagy göncöl, tehát, hogy tényleg ott van egy ismert csillagalakzat, és hát ahhoz képest, ugye meg ez a teljességhez képest nagyjából így tervezzük ezeket a megfigyeléseket. Az adatgyűjtés az több színben van, vagyis hogy lenne. Erről most annyira nem szeretnék sokat mondani, hát igazából csak úgy az alapgondolat az, hogy ezek a detektorok, amit a csillagászatban használnak, azok nem színesek. Nem olyan értelemben színesek, mint amennyi modern kézi digitális fényképezőgép. Lefényképezünk valamit, kattintunk, színes. Csillagászati kép feldolgozásban fekete-fehér képeket csinálnak, és ahhoz, hogy ebből tényleg egy színes képet összetegyenek, ehhez több színszűrőt használnak. És akkor itt látható a terve, még a tervrajza, hát nyilván ez már számítógéppel készült tervrajza ennek a szerkentyűnek, amit mi építenénk, ugye ez maga a teljes szerkezet, ugye ennek a mérete az kb. 1 méteres jellegű, tehát például erre az asztalra úgy kényelmesen ráférne. Itt látható egy lábnak szintén egy ilyen vázlatrajza, és hát amikor az megépült, akkor nagyjából ugyanolyan szögbeállítással nagyjából így néz ki. Ott a méretskála éreztetése végül az alatt ez egy közönséges mezei A4-es papír. Tehát, hogy látható, hogy egy láb az körülbelül ekkora szeretne lenni, és hát hogyha az egészet így elkezdjük összetenni, akkor ugye az alsó-felső háromszög az nagyjából így fest, ilyen sarokelemek közelről valami, és hogyha a teljes rendszer, amikor megépült, akkor nagyjából így festett. Hát ugye látszik, hogy ennek is megvan szépen a 6 lába. A 19 kamerából egyelőre még csak egy van fönt, tehát nyilván mivel ugye azt ugye mondtuk itten korábban, hogy ez egy olyan eszköz, ami új. Tehát, hogy Magyarországon nem csináltak még ilyet, tehát hogyha mondjuk bármi kérdésünk fölmerül, akkor hát viszonylag messzire kell nyúlni, és hát eznek az eszközöknek az iparága az viszonylag szűk, és hát elég pénzes, tehát azért azt hozzá kell tenni. Magyarul nehéz referenciákat csinálni, tehát minden nekünk kell kis kísérletezni. Tehát először, amikor az ember egy új mozgató szerkentyűt csinál, akkor azért nem baj, ha mondjuk először csak egy kamerával próbáljuk ki, és akkor majd később többel. Ez az egy kamera az ott látható középen, szépen néz felfele, most éppen a tesztméréseknek a megkönnyítésére egy ilyen sima A4-es papírt néz. És akkor majd ez lesz nagyjából az a helye, ahol ez fölkerül majd, és akkor hát itt van néhány kép, hát nyilván nem vetekszik ugye az űrtávcsőnek a képeivel, meg hát a képminőség is még, mivel itt a kezdeti fázisokban vagyunk, meg az optika sem a végleges, hanem csak egy nagyon egyszerű, olcsó objektívvel tesztelgetjük magát a rendszert, azért nem feltétlenül kell a legjobbra számítani, de ettől függetlenül felismerhetőek ilyen viszonylag ismert alakzatok, például az Észak-Amerika köd a bal oldalt, itt van Androméda köd a jobb oldalt, ami ezzel készült, és még itt a végén, itt az előadás végén mutatnék pár képet, mert hát az egy ilyen szerkezetnek, amit ugye megépítünk, annak az összeszerelése is azért egy viszonylag érdekes folyamat. Tehát ugye ahogy készültek ezek az alkatrészek, ahogy szépen csavaroztuk össze, és akkor itt egyszer csak összeállt maga a gép. Ugye a soproni gépműhelybe készült. Ja, igen, tehát ez is a méretskálának a jellemzése, az ott 2 darab standard szendvics, ilyen előre csomagolt. Tehát onnan lehet bemérni. Egyébként, tehát hogyha precízen akarunk mondani, akkor ezek a rudok, amik a sarokelemeket, tehát a háromszög oldal, azok 70 cm hosszúak. Tehát így is lehet mondani, de azért jobban lehet éreztetni, hogy ez ott egy standard szendvics. Ugye sok csavar is kellett a dologhoz, sok mozgató, tehát ugye a hexapodnak a lábai azok olyan szerkentyűk, amik, hogyha forgatunk egy tengelyt, akkor így kinyúlik, meg összemegy. Tehát lényegében egy ilyen mechanizmus, és akkor ezeket kellett beépíteni, és akkor ahogy itten építgetjük össze, itt láthatóak itt különböző fázisok, itt már majdnem mind a 6 össze van szerelve,
és akkor itt szépen egyszer csak elkezdjük betenni, tehát amikor már úgy félig, vagy nem félig, 1/3 benne vannak a lábak, 6-ból már 2 van, akkor majd valamennyire tart, és akkor ahogy szereljük össze, úgy alakul ki végül a végső elrendezés, amit meg is ünnepeltünk egy kicsit, tehát teljesen jó a dolog. Itt van néhány kép még ugye az összeállításról, illetve hát a szállítása sem olyan egyszerű egy olyan szerkezetnek, amit az ember 2-3 óráig szerel össze, akkor egy 2-3 órás útra nem feltétlenül szereli szét. De ettől függetlenül viszonylag hordozható, és hát maga az eszköz, mikor fölkerült Pestre, és még mielőtt elkezdtük rászerelni az elektronikákat, nagyjából így néz ki. Hát nagyon hasonlít arra a számítógépes rajzra, hát nyilván nem véletlenül. Úgyhogy ez tulajdonképpen működik, és akkor hát nyilván ez még csak a maga mechanikus váz, erre rá kell tenni az elektronikákat, számítógépeket, vezérlést, minden tokkal vonóval, és hát egy idő után az is rákerült, és akkor már egy kicsit ilyen kábel a rengetegben utánérzése van az embernek, de működik, tehát az a lényeg, hogy azt csinálja, amit kell. És ahhoz, hogy teszteljük, ahhoz fölállítottunk ott az intézet kertjébe 3 precíziósan elhelyezett fatuskót, ami hát úgy viccesen hangzik, de ezek tényleg nagyjából be vannak viszintezve, és nagyjából észak-dél-kelet-nyugati tájolásúak. Tehát a két közelebbinek az irány az nagyjából tényleg a kelet-nyugati irányt jelöli ki. Ez azt jelenti, hogy ha ki is visszük az eszközt, akkor legalább azon nem nagyon kell gondolkodni, hogy a körülbelüli irányok milyennek, és így tesztelésre, próbálgatásra egy tökéletesen alkalmas platform volt, és amikor már tényleg ki is vittük, akkor még viszonylag egyszerű eszközökkel, például ilyen hogy hívják ezt, buborékos szintezővel, viszintezővel állítottuk be a méreteket, meg a izéket, a mindenféle dolgait, és hát nagyjából itt látható itt a végén még egy kép a társaságról, akikkel így összecsavaroztuk, és ugye lehet látni, hogy itt már mai modern világban ugye egy eszköznek a működését ugye úgy képzel az ember, hogy hát bedugja a falba, ott van áram, bedugja az internetbe, és már működik is. Tehát ugye ezt a koncepciót mi is követtük olyan értelemben, hogy már az elejétől fogva figyeltünk arra, hogy hát ne az legyen, hogy egy kábel dzsungelt kell kötögetni orba szájba, és akkor azért ez megnehezíti a tesztelést, mert az ember elhagyja a kábelt, elbotlik benne, belebogozódik, elveszik, stb. Hanem az, hogy tényleg figyelünk, hogy minden ott legyen helyben, minden vezérlés, tehát ott magán az eszközben ott komplett beépített számítógépek vannak, és az egészet csak bele kell dugni az internetbe, illetve a falba, ahonnan jön az áram, és akkor már működik. És hát itt van még néhány kép itt az eszközről, és hát az, hogy tényleg működés közben ez nagyjából hogy néz ki. Tehát itt látható egy kép, ami nagyjából 6x6 fokos területet mutat az égből. Ez még az első méréseknek az egyike, tehát még se a fókuszálással semmivel nem nagyon foglalkoztunk, és hogyha csak úgy letesszük és nem mozgatunk semmit, akkor itt a 3 egymás utáni kép az így néz ki. Ugye azért mászik arrébb a kép, mert a Föld forog. Tehát látszik, hogy egymás után kb. 5-10, nem, inkább 10 másodperccel készült képek között a csillagok szépen elmásznak. Itt maga az expozíciós idő az nagyon rövid volt, tehát a csillagok azért nem húznak csíkot, tehát egy rövid expozícióidő, sok várakozás, és akkor így lehet tesztelni az egyes, még mindig pontszerűnek látszó csillagok, ugye mennyire mozognak el egymáshoz képest, és hogyha bekapcsoljuk ezt a hexapodot, akkor meg lehet látni, hogy 3 egymás követő képen a csillagok pontosan ugyanott maradnak, ahol kell, tehát lényegében az eszköz működik. Tehát tökéletesen, vagy hát eddigi tapasztalataink szerint megfelelően, akkor inkább úgy fogalmazom, megvalósítja úgymond a célját, és akkor most már csak a következő lépések vannak hátra, mint hogy az egy helyet most már ne egy, hanem 19 kamera legyen, illetve az, hogy ez tényleg a méréseket, az égbolt felmérő programot tudja végezni. Ez még kicsit odébb van nyilván, mert hát munka azért még van vele, bőven. Például amit látszik itt a képeken, egyik legfontosabb hiányosság az egész fölött még nincs burkolat, tehát nem lehet kivinni és otthagyni, mert ha jön egy eső, akkor elázik az egész. Úgyhogy az nem annyira egészséges, tehát nyilván még vannak olyan részei annak a projektnek, amiket meg kell valósítani, meg kell tervezni, meg kell építeni. Úgyhogy így. Köszönöm szépen!